Kosztolányi Dezső, halottak. Volt emberek. Ha nincsenek is, vannak még. Csodák. Nem téve semmit, nem akarva semmit, hatnak tovább. Futók között titokzatos megállók. A mély, sötét vizekben néma, lassú hálók. Képek, már megmeredtek, és örökre szépek. Nem élők, mindent felejtő, mindent porba ejtő henyélők, kiknek kezéből a haraszt alatt lassan kihult a dús tapasztalat. Nem tudja itt Newton az egyszer egyet, fejére tompa éjszaka borul. Kleopátra a csókokat felette, és Shakespeare elfelejtett angolul. Nem ismeri meg itt anya a lányát, sem a tudós ezer bogos talányát. Ábrándok ők, kiket valóra bűvöl az áhítat, az ima és a csók. Idézetek egy régi, régi műből, kilobbant sejtcsomók.